Várj! Na menjél! Nem, megyünk együtt. Na, jönnek. Tartsd! És még nem sem valami. Na, vigyázz, mert a telefonom leesik, már megy a videó. Ja. Meg vagy? Balkonyor kezd rögtön az Nem jó azért, mert így nagyon szép van a lábam nekem. Nem, úgy még ezt nem jönünk le, nem jó nekem. Jó. Fáj a lábam. Jó, megyünk bérelni még egyet. Balkonyor! Jó. Gábor! Gábor! Nem látok semmit! Nem látok semmit! Balkonyor! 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 Jaj! Na, állj már rólam. Ne, így eltörd a lábam. Tudom, megy. Megy! Jaj! Várjál. Már csak menjünk tovább, hogy mennek mások. Gyere ide. Gyere, mert itt szűkös. Hát rajtuk van szemüveg. Igen, az a jó. Figyelj, vannak, jó? Jajjaj. Mi van? Kellene állítani. Ja, hát ez nem szokni. Megy a videó, vagy nem? Megy, még mindig megy. Na, várjál. Na, Mert én is piros vagyok, meg az is. Jobb kanyar lesz. jó. Vigyázz, most felpróbálok! Inkább jobb kanyar! Vetted? Nem vetted? Na, Oli. Hát ezt nem sikerült bevenni. Hát az előbb pedig eljöttünk, akkor jó volt. Na, ez a kanyar, ez veszélyes út.